Hú, milyen meleg van. Sziasztok, üdvözlök mindenkit újra a csatornámon, ha pedig csak úgy véletlen kattintottál a videóra és még nem találkoztunk, akkor szia, én Eszti vagyok. A mai videóban több ilyen kérésnek eleget téve összeszedtem az én személyes kedvenc YouTube csatornáimat, azokat, amelyeket rendszeresen szoktam követni, és amelyeket szívesen ajánlok az angoltanulóimnak és a barátaimnak, vagy nyelvtanulás, vagy csak úgy informálódás céljából. Kezdjük a magyar nyelvű csatornákkal, ahol először is Almási Kitty YouTube csatornáját szeretném kiemelni, hiszen az ő megosztott tartalmait mindig szoktam követni az Instagramon és itt a YouTube-on is. Én már akkor is nagyon szívesen néztem az ő videóit, amikor még csak a Femme Café csatornájára lettek feltöltve, és annak is nagyon örültem, hogy megosztották a hosszabb beszédeit és előadásait, és így mindenki számára azok is elérhetővé váltak. Az meg már csak egy külön pluszpont volt, hogy ő is elindította a saját csatornáját, és én olvastam az ő összes könyvét. Hogyha ti is olvastátok ezeket a könyveket, akkor biztosan tudjátok, hogy az oké, hogy egy könyvet olvasunk, de mégis olyan érzésünk van, mintha egy kávé mellett beszélgetnénk vele. És pontosan ugyanebben a közvetlen, kedves, barátságos, hétköznapi, egyáltalán nem tolakodó vagy tudományos stílusban beszél, hát mindannyiunkat érintő témákról. Nem feltétlen megoldásokat kínál, vagy konkrétan megválaszol kérdéseket, inkább csak így ötletel, meg javaslatokat szokott adni, illetve a saját praxisából sok-sok példát felhozni, úgyhogy én nagyon szeretem hallgatni az ő videóit, és bízom benne, hogy a jövőben még nagyon sok feltöltéssel fog minket ellátni. A másik magyar nyelvű csatorna, akit rendszeresen szoktam követni, az Gombos Edina és az ő családjának a YouTube csatornája. Ugye ők ide költöztek az Egyesült Államokba, azon belül is Floridába, és elkezdtek olyan típusú blogokat és videókat készíteni, amelyekben az amerikai életet mutatják be. Na most az amerikai élet nyilván teljesen más, attól függően, hogy melyik államban élünk. Szóval számomra külön öröm, hogy itt vannak a közelben, most jelenleg egy órányi autóútra laknak, a kedvenc városomban, Bokaratonban, hiszen én ott végeztem a jógaoktató képzést, úgyhogy nagyon kedves emlékek fűznek ahhoz a városhoz, és nagyon szeretem nézni az ő feltöltéseiket. Az én kedvenceim azok, amelyekben így a kulturális különbség, az amerikai élet érdekességeiről beszélnek. Ugye Edinának nem tudom hány év tévés múltja van, tényleg gyönyörű a hangja, artikuláltan beszél, olyan érzésem van egy-két videónál, mintha egy dokumentumfilmet néznék, úgyhogy én nagyon szeretem az ilyen típusú videóikat. Vannak olyanok, amelyek engem személy szerint nem annyira érdekelnek, például az ilyen vásárlós vagy termékes videók, de tudom azt, hogy magyar közönség számára ezek is nagyon informatívak, és úgy összességében szerintem nagyon klassz, hogy készítenek ilyen videókat, amikből azért otthon is bepillantást nyerhetünk, hogy milyen a valódi amerikai élet, hogy ne csak azon információkból tájékozódjunk, amiket mondjuk a sorozatokban és a filmekben látunk. A külföldi YouTube csatornáknál pedig azt vettem észre, hogy igazából mindegyik nagyobb témakörben vagy kategóriában van egy férfi és egy női csatorna is, úgyhogy így párba tudom őket állítani. Na nézzük meg először ezt a motiváció, self-help, entrepreneur, minimalizmus és ilyesmi témákat. Itt Matt Davella, akit mindig szoktam követni, ő Los Angelesben él, és professional filmmaker, tehát hogy egy profi filmkészítő, ez a szakmája. Éppen ezért a videói nem csak rendkívül informatívak, de tényleg egy ilyen vizuális élményt adnak mindig, mintha egy ilyen kis filmet néznél. És ugyanennek a női képviselője szerintem Lavender, vagy Lavender, remélem, hogy jól ejtem. Az angol tanulói már biztos, hogy jól ismerik, hiszen rendszeresen szoktam küldeni az ő videóit így nyelvgyakorlás tanulás céljából. Ez a bájos hangú, kedves arcú ázsiai lány, aki nagyon érthetően, artikuláltan, tisztán beszél, és ugyanezekről a témákról készít nagyon kreatív videókat. Volt egy olyan videója nemrég, ami különösen tetszett, hogy mely dolgokat ne vegyünk így ingyenesnek, hogy don't take it for granted, ugye a 20-as éveinkben, szóval tényleg szeretem nézni rendszeresen az ő feltöltéseit is. Aztán még így a motiváció és biznisz témában a férfi képviselő Gary Vee, tehát neki tényleg az összes tartalmát szoktam nézni, hallgatni. Igazából többet szoktam őt hallgatni az IGTV-s rövid videókban, viszont itt a YouTube-on van egy olyan csatorna, hogy Gary Vee Fanpage, és ott az egyik rajongója készít olyan videókat, amelyeket így a régebbi beszédeiből állít össze, tehát ezek is mindig ilyen aranyat érő tartalmak, nagyon szívesen szoktam őket hallgatni, és akkor a női vonalon pedig Mel Robbins, őt is nagyon sokan ismerik, világhírű most már a könyve, The 5 Second Rule, az 5 másodperces szabály. Nagyon sokan alkalmazzák tényleg ezt a technikát, hogy így legyőzzék a halogatást és megedzék az önfegyelmüket. Az ő csatornája is tele van jobbnál jobb videókkal, és klasszikus esete egyébként az ő YouTube csatornája annak, hogy teljesen mindegy a minőség, tehát hogy ő leülhet
kócos hajjal, smink nélkül, recsegő hanggal a webkamerája elé, akkor is meg fogom hallgatni azt, hogy mit mond, mert annyira aranyat ér a tartalom. És vannak neki olyan videói, amelyek egy nagyobb témaköré vannak csoportosítva, tehát emlékszem, hogy tavaly évelején volt ez a Mindset Reset program, ami nagyon tetszett, aztán most évelején volt ez a The Best Decade Ever, hogy a valaha volt legjobb évtized, de ezen kívül csak a sima, random tartalmai is nagyon-nagyon jók, tehát hogyha beütitek azt, hogy Mel Robbins a YouTube-on, akkor csak is hasznos tartalmakat fogtok találni, és érdemes őt is hallgatni, figyelni. Aztán persze fitness témakörben is követek YouTube csatornákat. Itt a férfi vonalon Chris Harrie az, akit rendszeresen szoktam követni, na nem azért, mert hogy annyira oda vagyok az ilyen típusú pasikért, akik így szét vannak varva, meg a nyaktetoválás, meg ilyesmi, hanem azért, mert az ő profilja a calisthenics, tehát ez a saját testsúlyos edzés, és tényleg egy élmény nézni azt, hogy mit csinál, és nagyon sok kezdőket segítő videója is van fent, tehát szoktam az ő edzéseit is csinálni, követni. Általában kedden vagy szerdán szokott kijönni új videóval, mindig kapom róla az értesítést e-mailben, és akkor én is ilyen új erőre kapok már, ami az edzést illeti. És fitness témában a női vonalon Zene Van Dijk, akit rendszeresen szoktam követni, remélem, hogy jól ejtem a nevét. Ő egy angol lány, és azért választottam őt, mert teljesen egyforma a testalkatunk, ő is nagyon magas, ilyen 184 centi, hosszú karú, hosszú lábú, tehát nagyon szeretem nézni az ő edzős videóit, de a fitness vonalon kívül még nagyon sok más témában mozog ő is, tehát ez az entrepreneurship, freelancer, van egy bikini márkája, ahol újrahasznosított műanyagból készülnek a fürdőruhák, tehát tényleg nagyon szeretem az ő tartalmait hallgatni, és azért is nagy segítség, mert így akkor nem mindig csak amerikai angol kiejtéssel hallgatok videókat, hanem ő ugye ezt a sajátos dialektust beszéli, tehát nyelvtanulás szempontjából nekem nagyon nagy segítség. És hogyha már a nyelvtanulásról van szó, akkor jön még két csatorna, egy női és egy férfi. A női csatorna a Paola Herrera csatornája, őróla már beszámoltam egy korábbi kedvences videóban, hiszen nagyon érthetően, tisztán, artikuláltan beszél spanyolul, és azért nagy segítség számomra, mert pontosan ugyanazokról a témákról, mint mondjuk a Gary Vee, a Mel Robbins, a Matt Davella, tehát hogyha már YouTube videókat hallgatok azért, hogy szinten tartsam a spanyolomat, akkor nekem nagyon fontos, hogy olyan témákról szóljon, amelyek valóban érdekelnek és élvezetes hallgatni, és a másik oldalon pedig van egy srác, és az ő YouTube csatornája, ez pedig azt hiszem, hogy úgy hívják Italy Made Easy, egy nagyon szimpatikus, kedves srác, aki olasz nyelvleckéket készít, tehát a videók olaszul és angolul vannak, és nagyon nagy segítség bármilyen szinten is vagy olaszból, nekem is sokat segítenek így szinten tartani, átismételni dolgokat, úgyhogy őt is rendszeresen szoktam követni. És végül, de nem utolsó sorban szeretnék megemlíteni egy olyan csatornát, amit nemrég fedeztem fel, úgy hívják, hogy Psych2Go, és tele van olyan tartalmakkal, hogy megint ez a mindenkit érintő hétköznapi pszichológiai témájú videók, de mindegyikhez jár egy ilyen nagyon aranyos animációs ábrázolás, tehát tényleg nyelvtanulás és csak úgy információszerzés és tájékozódás céljából is nagyon hasznos ez a csatorna. Én ezeket a csatornákat szerettem volna megosztani veletek ebben a videóban, természetesen ezen kívül még szoktam más YouTube videókat is nézni, akár utazós vlog, akár minimalizmus, akár business, fitness, jóga témában, de ezek azok a csatornák, amelyeknek a tartalmait rendszeresen szoktam követni. Remélem, hogy ti is találtok benne valami hasznosat, és remélem, hogy az én csatornámat is hasznosnak találjátok. Hogyha igen, akkor ne felejtsetek el feliratkozni, és megnyomni a kis csengettyű gombot, hogy ne maradjatok le az új feltöltésekről sem. Találkozunk legközelebb, vigyázzatok magatokra, sziasztok!